Kedves nézőink! Rendhagyó híradónkban a Veszprémi Egyetemi Napokról számolunk be. Idén 20. alkalommal rendezték meg a Veszprémi Egyetemi Napokat. A 2 évente megrendezésre kerülő programra több ezren voltak kíváncsiak, nem csak jelenlegi, hanem egykori hallgatók és oktatók is. A szervezők több színpadon színes programokkal, koncertekkel várták az érdeklődőket. A programok mellett 5 egyetemi csapat, a Van Stones, a Van Rider, a Loven, a Rémvendes család és az Afroven vetélkedett, és pénteken kiderült, hogy ki lesz az elkövetkező 2 évben a diákrektor, akit egyetemünk rektora egy napra az intézmény teljhatalmú urává avatott. Az eseményeken kint voltak riportereink, akik a Van rendezvényeiről készítettek összefoglalót. Lássuk ezeket! Idén immár 20. alkalommal nyitotta meg kapuit a Van, az Egyetemi Diáknapok. A korábbi évek tapasztalatának megfelelően a szervezők sok emberre számítottak, de még az ő elképzelésüket is felülmúltam, hogy már az első napon jóval éjfél előtt kígyózó sorok álltak a felső kampusz bejáratánál, mely nem csökkent, s még hajnali 2-kor is lelkes egyetemisták számos csoportja várt a bejutásra. De lássuk csak, mivel is telt az első nap. Pontban éjfélkor a nagy színpadon felhangzott a dübörgő zene, majd hosszas, éjjen a Van kiáltások közepette kezdetét vettem a 20. Veszprémi Egyetemi Napok megnyitója, melynek során a diákrektori hivatal igazgatói menesztették a rektort s helyetteseit, majd kihirdették, hogy mostantól kezdve kötelező a lazulás, az 1 hétig tartó fergeteges bulizás minden egyetemi polgár számára, akár egyedül, akár csoportosan, vagy épp párosan. Az ideiben első attrakciójaként, s hogy az egyetemi hallgatóság jobban megismerhesse a diákrektor jelölteket, elsőként az 5 vetélkedő csoport, a Loven, az Afroven, a Rémvendes család, a Van Stones, majd a Van Rider kortes dalfesztiválja következett. Lassan gyülekeztek a nézők a Van második napján az Óváros téren, habár a nap a Van egyik leglátványosabb programját tartogatta a közönség számára. Elérkezett ugyanis a bevonulás ideje, amikor az 5 csapat magukat a városnak bemutatva és a forgalmat megbénítva zenével és tánccal kísérve felsétált a felső kampuszra. Előtte azonban legördültek az Óváros térre. Felsorakozott Kit, és megláthattuk, milyen az ideális autómosás. A cukorosztás sem maradt el, köszönhetően a kőkorszaki szakiknak. Volt, aki rendelkezett benszülött ősei adottságaival, és még mikrofonra sem volt szüksége ahhoz, hogy minden szavát hallja a tömeg. Más énekelni tanította a közönséget, és bulizásra szólította fel a polgárokat. Akadt olyan jelölt is, aki rendhagyó előadással lepte meg a nézőket, és szó szerint magasra tört. Ezután elindultak a csapatok, hogy birtokba vegyék a 20. Veszprémi Egyetemi Napok színhelyét. A vonulást kamionról szóló élőzene, amerikai focisták, táncosok tették teljessé. Miután minden résztvevő felért a nevékihez és környékéhez, elkezdődött a Van első inverz egyetemi előadása, amit először a Van egyik szülőatya tartott, majd utána hallhattuk az elmúlt évek diákrektorainak legjobb aranyköpéseit, és átadták a szót az első inverz egyetemi előadónak. A kortes programok után pedig megnézhettük az Afroven keretbe foglalt főműsorát és filmjét, amely már az első képkockák után hatalmas nevetést és fergeteges tapsűhart váltott ki, és ez nem szűnt meg a produkció végével sem. Majd következett a Dirhá, végül a Rémvendes család előadása. A jó hangulat nem akadt meg, a Van polgárok hajnalig folytatták a bulit. A 2008-as Van szerdáján is figyelemmel követtük az eseményeket, 2 óra után kezdődtek a rendezvények. Az M-épületben ismét inverz egyetemet rendeztek. A Loven műsora a női táska átlagos súlyát parodizálta, majd a Rémvendes család tagjai közül Marci tanított pár önvédelmi trükköt nőtársainak. A csapatok lázasan készülődtek a csilisbab főzéshez, eközben drukkolhattunk a bátor sörösládamászóknak. A kortes programok a nyuszi futammal folytatottak. 3 szörpamacsot kellett a játékosoknak elkapni és ládájukba visszatenni. Mindezt persze időre és nehezítésként trükkösen összekötözve. Ezután az N-épületnél a Van Stones hajtányversenye zajlott. Természetesen itt is a sörözés és a kacagás volt a cél. A feladat akadályverseny volt Frédiék kézifékes verdájával. A volánnál a jelöltnek kellett ülnie, az állomásoknál pedig bowlingoznia, majd Vilmának szerelmet vallania. A főműsorok még 8 óra előtt elkezdődtek a Coca-Cola sátorban. Először a Loven mutatta be produkcióját, majd filmjét. A sátor zsúfolásig megtelt az érdeklődőkkel. Kisebb technikai probléma után a Van Stones filmje is lejátszásra került. A produkciók meghozták a várt eredményt, a tömeg tombolt. A filmek poénjai megalapozták a vidám hangulatot a hajnalig tartó fantasztikus partihoz.
A csapatkocsmákban szinte megmozdulni sem lehetett, ám ez a színpadnál sem volt másképp, hisz a fellépők odavonzották a tömeget. Ezen az estén az Animal Cannibals, Gangsta Zoli, majd a hősök szórakoztatták a Van polgárokat. Az éledező emberek az Inverz Egyetem újabb, kiemelt tudományos munkát bizonyító szekciójával kezdhették az alvás utáni órákat csütörtökön. Megtudhattuk a bölcs benszülött sámántól, hogy Afrikában mire is használják az afrodiziákumokat a törzsek, valamint a Van Stones kőkori gondolataival is megismerkedhettünk. A délutáni kortes programok is bőséges szórakoznivalót kínáltak a nézőknek. A jó hangulatért ezúttal a Laven, a rémvendes család és a benszülöttek feleltek, melyek együttműködésének köszönhetően a délután végére mindenki csokiban fürdött. Az 1969 óta hódító Van idén nemzetközi hírnévre tett szert, hiszen olasz diákok egy csoportja kifejezetten a Van miatt látogatott Magyarországra. Az egyik veszprémi barátunk értesített erről a fesztiválról. Nagyon kíváncsiak lettünk, mivel nálunk nincsenek ilyesmik. Azt mondtuk, rendben, ott a helyünk. A Nagysátorban este bemutatkozott a Van Rider csapata főműsorával és filmjével, melyekkel igen nagy sikert arattak a közönség köreiben. A buli most is hajnalig folytatódott a csapatkocsmákban és a koncerteken. A Van 5. napján is kiemelkedően jó volt a hangulat. Délelőtt az Inverz Egyetemen a tanárok megvédhették diplomáikat. Érezhető volt, hogy a hétvégéhez közeledve mindenki elfáradt egy picit, de ennek ellenére az összes jelölt megkapta a tiszteletbeli hallgató címet. Kora délután az M-épületben a Van archívum felavatására került sor. A programon részt vettek a régi diákrektorok, az idei jelöltek és természetesen egyetemünk rektora, dr. Rédei Ákos is. A megjelentek tárlatvezetésen vehettek részt. Mészáros Péter idézte fel a régi venek hangulatát. Kis szünet után a délutáni programok a Nagysátorban folytatódtak. Először az idei diákrektor jelöltek számoltak be ezévi venes élményeikről, ezt követően pedig az egykori diákrektorok műsora következett. A régi nagyok idézték meg a Van szellemét. Az ex-diákrektorok maguk közé fogadták Halik Pétert, kvazipapit, aki az elmúlt 2 évben tudhatta magáénak a megtisztelő diákrektori címet. Az ex-diákrektorok ezután egy jelképes vérszerződéssel erősítették meg kapcsolatukat, és bejelentették, hogy felveszik az öregtorok nevet, és ez szövetség keretein belül továbbra is ápolni fogják a Van szellemét. A műsorok után végre eljött a várva várt eredményhirdetés. Ebben az évben a legjobb Van kocsma címet a Loven csapata nyerte el. A legjobb Van filmnek járó Van Oscart a Van Rider csapata vihette haza. A legjobb Van kiadványt a Rémvendes család csapata készítette el, a diákrektor pedig idén a Van Rider csapata állította ki. Figura Gábor alias Michael Knight tudhatja magáénak az elkövetkezendő 2 évben a diákrektori címet, és egyetemünk rektora, dr. Rédei Ákos ünnepélyes körülmények között nekiadta át az egyetem vezetését egy napra. A Van 6. napjának legizgalmasabb pillanata a hatalom visszaadása volt. A közönség nagy érdeklődéssel fogadta a rektor és a diákrektor beszédét, amelyre a Coca-Cola sátorban került sor nem sokkal este 8 után. A nyertes csapat diákrektora szólalt meg először. Beszéde a péntekről elmaradt szűzbeszédről szólt, amit nagyon frappáns és humoros formában adott elő. Az elkövetkezendő 2 évre rengeteg terve van már az új diákrektornak. Minden vállalt kötelezettségét teljesíti, többek között részt vesz a gólyatáborban, gólyabálban, valamint a hallgatókkal való kapcsolatára fektet nagy hangsúlyt. Magáról a hatalomátvételről így nyilatkozott. Azután, amit a csapat megcsinált, ez alatt a több hónap alatt, ez felhőtlen érzés volt, nekik köszönhetek mindent. Nagyon boldog voltam, nagyon nagy élmény egy Vanen részt venni. A beszélgetés végén a hallgatóknak azt üzente, hogy őrizzék a közel 40 éve tartó hagyományokat, tartsanak össze és szeressék egymást a diákok. Majd dr. Rédei Ákos egyetemünk rektora beszédében kifejtette, hogy már régóta készült a Vanre, továbbá, hogy mennyire jó érzés volt átadni a hatalmat egy napra. Véleménye szerint kivétel nélkül mindegyik csapat nagyon jól, alaposan fel volt készülve. Kedves nézőink, híradónk végén megköszönöm figyelmüket. Friss hírekkel egy hét múlva ugyanebben az időpontban várjuk Önöket, akkor már a hagyományosan megszokott híradóval. Addig is látogassanak el az Egyetem Televízió honlapjára, ahonnan minden műsorszámunk, köztük az egyetemi híradó és a tudományos magazin is letölthetőek. Hamarosan a Van csapatok filmjei is feltöltésre kerülnek, érdemes ezeket is megnézni. Válasszanak egy hét múlva is minket, viszontlátásra!